Az Ovi Galériánk őszi kiállításán Sulman Istvánné szőtteseit állítottuk ki. Ő el is jött, és bemutatta a gyerekeknek, hogy hogyan készülnek ezek a szőttesek. Ezzel a kiállítással és egyébként az Ovi Galéria kiállításaival szeretnénk a gyerekek ízlését formálni, és az esztétikai nevelésüket véghez vinni. És ezzel a látvánnyal nem csak nekik, hanem a szülőknek is szeretnénk az életbe valami szépet nyújtani. És egész más bejönni így egy ilyen épületbe, úgy gondolom a szülőknek, mint egy kopár díszítetlen helyre. Tehát ezzel megpróbáljuk az ő ízlésüket és a szép iránt érzékeny fogékonyságukat nevelni. Hát igazából a művészeti program, amivel itt dolgozunk, az a néphagyományokra épül. Tehát azért is céloztuk meg ezeket a kiállítási anyagokat, hogy a népi művészetet ápoljuk és megismertessük a gyerekekkel, mert a mai világban ezekkel a mindennapokban nem nagyon találkozhatnak. Tehát azért teremtjük meg itt a feltételt, hogy itt megnézhessék, láthassák, hogy hogyan készülnek ezek a dolgok, és hogy ilyenek is vannak, amivel a lakásunkat díszíthetjük. Ezeket a szőtteseket Sulman István és Zsuzsa néni készítette. Ő el is jött hozzánk, hogy megmutassa nektek, hogy hogyan készülnek ezek a szép szőttesek. Látjátok, vannak ott szőnyegek, fali szőnyeg, kis tarisznyák, ott a hátatok mögött a padon vannak párnák, diszpárnák, amivel lehet díszíteni a lakásunkat. Ez a rongyanyag, ez a kamutanyag. Fogják, megnézzétek ez meg. Ez is gyakjó, jó, nézzétek meg ezekből mindegyik, az egyikből szőnyeget, a másikból tarisznyát. A gyerekek nagyon örülnek ezeknek a kiállításoknak, mert egy az, hogy élmény számukra, a szép érzéküket, ízlésüket formálja, és mivel bemutatóval egybekötöttek ezek a kiállítások, tehát láthatják, amennyiben meg tudjuk mutatni, hogy hogyan készülnek, ki is próbálhatják. Ez egy indítatást ad nekik arra, hogy azokat a technikákat, amiket az ő szintjükön el tudnak végezni, azt a csoportokba játék közben is megpróbálhassák elvégezni. Úgy terveztük ezeket a kiállításokat, hogy minden évszakban egy más jellegű kiállítást mutatunk meg a gyerekeknek, tehát évente egy 3-4 alkalommal cseréljük a kiállított tárgyakat.